Szent Miklósról. Szól a kakas innen, onnan virradóra, kivigattunk, takarodjunk nyugovóra. Hely, ennek a mai napnak nagy az ára, Tom, sokáig fájbalé a tetem szára. Fáj az a jobb tetem szára véghetetlen, mert nagyon sok teher palackot emelgettem, de a fáj s akarom, tán utoljára fölbírom még palackot, búcsúzásra. Kiveled bor az üvegből, telesírom könnyeimmel két szememből, de magam sem tudom én, hogy van ez benne, fájdalomnak, vagy örömnek lesz-e könnye. Mostanában a kedvemnek mentelése, fájdalomnak és örömnek vagy ülése. Az örömöm onnan ered, már itt voltam. El kell mennem, innen ered a fájdalmam. Kiskunsági Szent Miklósnak ifjú népe, benyitottál a szívemnek közepébe. Hely pedig ez szív közé, ez szentek, nem sok ember fordult meg még eszében. De kinek meg helyet adtam egyszerűen, az ugyan, aki soha többé lenne innen. Ezután úgy nézzetek hát a szemembe, dragok vagytok mindörökre a szívembe. Hát közöttetek, ha újra visszatérek, lesz emlék barátság ünnepének. Ünnep volt ez, a barátság szép ünnepje. Nem is hiszem, hogy valaki elfeledje. Mostanáig itt vígattunk, tegnap délről. Nem csoda hát, ha kissé a fejem szétül, de azért jól tudom ám, mit műveltünk. Ettünk, ittunk, táncot jártunk, énekeltünk. Ilyen a magyar mulatság. Már hiába, ha hiszik, hát jár a nyelve, jár a lába. Hely csak oly gyors volna honnya haladása, mint lábának, hogyha táncol a mozgása. Ha nem hiszem százszónak is egy a vége, legyen lennetok baráti áldás béke. Legyen orvíz vitrálva pályátok, amin vígan valamennyit vallátok. Hely a góra ősz, elszállna már a gólya, mennék én is már, amíg szomnál volna. Ki mondjam, vagy nem mondjam? Hely, kimondom, mit szóltok rá, mit nem szóltok, semmi gondom. Arról mindig Szent Miklósnak egy rózsája, hely, csak soha ne is néztem volna rája. Vagy ha már megbűvölt édes arculatja, az lennék én, aki ültet, leszakasztja.